Szóval készítettem ezt a könyvecskét, ez a része is titkos, illetve itt van egy csomó olyan kis felület, amit kihúzhatunk, és akkor oda mindenféle idézetet vagy fényképet tudunk rejteni. Ha valaki akar, ide is tud fényképet tenni. Ide készítettem egy ilyen kis leporálót, hogy ne essen szét, ez egy gyönyörű pillangós kapocs fogja össze. Belső oldala is ilyen. Az van ráírva, hogy engedd szabadon a fantáziádat. És ennek a belsejében is egy ilyen kis gyönyörű kártyácska van. A hátoldalán szintén egy idézetkártya, rajta egy hozzáilleszkedő idézettel. Ennek a képe annyira szép volt, hogy erre plusz dekorációt nem készítettem, viszont ez egy ilyen nagyon klassz, tollas, nagyon csajos betétkártyát kapott. Ez nagyon nőcis, csupa tül, csupa toll, és ennek a belsejében is egy ilyen betétkártya van. Ennek a hátlapjára, hogyha még valaki akar fényképet tenni, akkor emellé a cseresznye mellé teheti. És a záró oldalának az az érdekessége, hogy ebben egy ilyen 3D-ben kinyitható virág van a közepén, és egy selyemszalaggal záródik, és erre a téglafalra is, hogyha valaki szeretne még fényképet tenni, akkor nyugodtan tehet. Sajnos a drótja az csak ilyen kezdetleges, mert Magyarországon nem lehet ehhez a technikához való drótot kapni, ami az érdekessége ennek a könyvnek, hogy WC papír gurigákból készült.